Learning Hungarian. Lesson topic, Bedroom Basics. Hálószoba. A bedroom. Ágy. A bed. Párna. A pillow. Párnahúzat. A pillowcase. Takaró. A blanket. Lepedő. A sheet. Matrak. A mattress. Paplen. A duvet. Paplenhúzat. A duvet cover. Ágykeret. A bed frame. Fejtámla. A headboard. Éjjeli szekrény. A nightstand. Éjjeli lámpa. A bedside lamp. Lámpa. A lamp. Ébresztőóra. An alarm clock. Ruhásszekrény. A wardrobe. Beépített szekrény. A closet. Komód. A dresser. Fiók. A drawer. Tükör. A mirror. Függöny. A curtain. Reluxa. The blinds. Kis szőnyeg. A rug. Szőnyegpadló. A carpet. Papucs. The slippers. Pizsama. The pajamas. Válfa. A hanger. Szennyes kosár. A laundry basket. Ágytakaró. A bedspread. Éjszakai fény. A night light. Ébresztőóra. Párna. Szőnyegpadló. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.